kötőket, szabadkolásokat, hogy ezeket a gyakorlati elemeket használják, emelnek, és egyetértek a sérülés megelőzésére, és ez egy fantasztikus lehetőség lenne, hogy központilag lenne egy oktatófilm, ezt csinálják a gyerekek. Nyilván ilyen labdát nem tud mindenki venni, de akkor az legyen válogatott versenyző. De tud mindenki venni, mert nagyon olcsó. Hát jó, nem tudom, de a kérdésem az, hogy van-e értelme, én szerintem van, egy oktatófilmet csinálni a birkózóknak, és minden birkózó csinálja meg ezt a 10 percet edzés előtt, vagy verseny előtt. Hadd mondjam azt, hogy tehát ezek jónak hangzik ez, hogy így ezt csináljuk meg. Hogy mi kell ahhoz, hogy ezt megcsináljuk, nyilvánvalóan elsősorban idő kellene, mert igazából azt kell mondjam, hogy mind a ketten csúcsra járunk a Péterrel, és a saját anyagainkkal is nagyon el vagyunk maradva, de ettől függetlenül hadd mondjam azt, hogy ha az nem működik, hogy adunk egy 10 perces mozgásanyagot, megmondom miért. Mert inkább az elveket, meg azt, hogy miből induljon ki az edző, azt kellene jól elültetni. Ne legyen mechanikus az, hogy mi végrehajtunk valamit, mert ennek fejlődnie kell. Tehát a szokásos inger, amit mi mindig végrehajtunk, az előbb-utóbb hatástalanná válik. Lehet, hogy ez ideig, óráig, 1-2 hónapig fejlesztő hatással van, vagy egy bizonyos képességről képességre fölhoz, de onnantól kezdve ezt tovább kell fejleszteni. Tehát gyakorlatilag mindig úgy kell variálni ezeket az ingereket, hogy mindig kijöjjön belőle egy új inger. És akkor ezt egyénileg, vagy edzőkkel? Én annak sokkal inkább híve vagyok, hogy munkacsoportoknak a szakembereivel egy megfelelő oktatáson keresztül átadni azt a gyakorlatanyagot, amiből el tudnak indulni, és amiből ők tovább tudnak fejlődni. Tehát mondjuk az edzőknek egy gyakorlati oktatás, ez nem hát nyilván gyakorlati és azzal együtt elméleti. Tehát én sokkal inkább híve vagyok annak, hogy miközben a gyakorlatot csináljuk, érezzük, ők maguk a saját életük is, aközben elmagyarázni, hogy mit, miért, hogyan kell csinálni, mit kell érezni, és miután ez stabilizálódott és meg voltunk győződve róla, hogy megértette, akkor el tudjuk engedni az illetőt, hogy ő jól fog működni ezen a területen. Én szerintem ezt ott kellene kezdeni az egészet. A szemléletformás, a szernyitogatás az a legfontosabb, és az állami megújulási képesség szerintem is. De ezt ott kellene kezdeni ezt az egészet, hogy elmélet és a gyakorlat együtt haladjunk kettő. Olyan szinten indítani ezt az egészet, mindenki számára érthető legyen. És végighallgattam az előadásokat, és azt mondom, hogy most megkérdezem itt a teremben, akik itt ülnek, hogy mi az, hogy Obri Fándi kartesni, akkor tegye fel a kezét, aki tudja, hogy miről beszél. Obri Fándi kartesni. Senki nem tudja, hogy miről van szó. Nem dolgozott velem együtt politikai elítéletekkel, építőipari segédmunkásként. Ez a probléma. Akkor tudna, hogy ezek mind könyves, szerszámú könyvesek szükség. Fándi! De a bolyai tájszolása. Ez országos. Obri Fándikat sem. Azokat a szakkifejezéseket, amiket itt láthatunk, ezeket azokat az emberek számára kell érthetővé tenni, megfoghatóvá, gyakorlatban használhatóvá. Aki történetesen könyves vagy asztalos, de jó birkózó volt, szeretett birkózni, és most baktalórát háza mellett ott foglalkozik 8 tehetséges gyerekkel. És annak olyan segítséget adni a kezébe, a szövetségesen levertével, amikor együtt meg Szabolcsékkal egyesülő, amit konkrétan neki dolgozni. Ezt az előadást meghallgatja, és rájön arra, hogy neki 20 évvel ezelőtt tanulni kellett volna, mert nem nagyon érték. És ezzel nincs semmi baj, hiszen nem mindennek próbálj is mindenki. Tehát ezt úgy kell valahogy adaptálni, hogy azok az emberek, amit szeretnék. Nem az elég, hogy mi elmondjuk ezek fajta szavak, hanem az, hogy van egy tisztességes ajánlatom, hogy számoljak be. Annyit szeretnék magamról elmondani, hogy én még jelenleg nem a sportkórházban dolgozok, de ez se kizárt, hogy már elő fog fordulni. Ugye én eléggé szorosan kötődöm a birkózáshoz a múltban, remélem a jövőben is így lesz. Hát most én itthon vagyok, egy pár évig Magyarországon, és hát remélem, hogy azt, amit régen folytatunk, azt fogjuk tovább vinni. Én ugye egy ortopéd traumatológus vagyok, aki valaha birkoztam, talán nem is rosszul, és megpróbálom olyan fejjel
átadni a dolgokat, amit én ugye a szőnyegen magammal szívtam, és megpróbálom olyan érthető módon elmondani, hogy használni is tudjátok. Nyilván ez egy nem egészségügyi szakmai fórum, tehát az a lényeg, hogy értsétek meg, és hogyha valami nem tiszta, akkor kérem szépen, hogy szóljatok. Annak ellenére, hogy az előadásom a sérülésekről szól, szeretnék egy picit kitekinteni érdekességképpen ugye a sportorvoslás történetére, csak egy picit a sportorvoslás a birkózásban, mert szerintem ez egy nagyon összetett téma, és már rendkívül hálás vagyok, hogy egy ilyen fórumot szerveztetek, és ezen ennyi szakember részt vesz, és megmondom őszintén, bár jártam egy pár helyen a világon, nem mondanám azt, hogy mindent ismerek, de ami itt elhangzik, az tényleg pályát ritkítja. Szeretnék egy picit az orvosi vizsgálatról és ellenőrzésről beszélni, hiszen talán elég sok világversenyen voltam, meg nemzetközi versenyen, és hát a sérülésekről és a fertőzésekről. Hát a sportorvoslás története, ugye Barna tanárom nagyon sokszor el szoktam mondani, hogy le is írta, ugye ókori görögökön kezdődik, de már ősi gyökerei vannak, ugye ókori játékok mikortól szerepel. Ez az úriember, akit Herodikosnak hívta, felhívta a figyelmet arra, hogy a táplálkozás, illetve az edzés az magában hordozza az egészséget, és hát ő volt az, aki már birkózókat és atlétákat készített fel. A sportorvoslás atyának ugye Galénuszt tekinthetjük, akit azért emelnék ki, mert Görögországban született, és azt a filozófiát elvitte Rómába, és ugye Marcus Aureliusnak volt az udvari orvos, és a gladiátoroknak a sportorvos. Tehát itt kezdődik a gyökere a birkózás sportorvoslásnak, illetve magának a sportorvoslásnak. Aztán sajnos a középkorban, ugye Európában az egyház tiltotta az írásos dokumentumoknak a fennmaradását, épp ezért a földközi tenger környékén a többi olyan nép, aki ezt leírta, tudjuk azt, hogy most híres orvosokat fogok felsorolni, akik mind az általuk leírt korszakalkotó orvosi könyvekben mindig megemlékeztek ugye az edzés jelentőségéről. Cordova akkor a Európa kulturális központjának számított, ugye az Apulkázis, aztán persa, illetve török szerzőket is megemlíthetünk, mindegyikük az edzés jelentőségét hangsúlyozták. Magyarországon is hál' Istennek vannak hagyományaink, ugye küzdelem, kinizsipál, ezt nem kell elmondani, remélem. És hát a 18-19. században vett egy olyan fordulatot Európa, ahol már gyógyító intézményeket hoztak létre, ahol mozgásszerű betegségeket is kezeltek. Itt robbanásszerűen alakultak ki Európában. Ez a pesti Söfmérei által létrehozott intézet sajnos csak 4 évet élt, az árvíz elmosta, de látható, hogy azért mekkora jelentőséget és hangsúlyt fektettek a testmozgásra, itt beteg gyerekeket kezeltek, de akkor is. Ugye, hát ez egy kedvenc képen a birkózó válogatottról, és a sportorvoslás a birkózásban, tehát erről szeretnék egy picit bővebben beszélni, rendkívül összetett. Tehát egy szakember egy részét tudja végezni, nem tudja koordinálni vagy vezényelni tudja annak a csoportnak a működését, akik foglalkoznak a birkózókkal, de egy ember nem tudja átlátni és tökéletesen megoldani. Mindenki egy részt kell az igényeknek megfelelően, hogy kivegye a maga részét. Ugye én kezdtem azzal, hogy állóképességet egy sportélettani részét írva nézni, sokkal kevesebbet írtam, mint amit Péter elmondott, és számomra azért volt fontos az előadás, egy picit hagy fordítsam le. Mind a kettőjük, hogyha oda mentek hozzájuk egy problémával, hogy figyelj nekem, ez a problémát tudsz-e segíteni, akkor én úgy értelmeztem, hogy amellett, hogy ők megnézik, még esetleg mást is tudnak hozzátenni. Sokkal összetettebb, mint mondjuk írok és anírok, és hát ami a fantasztikus, ugye mindig az a nehéz, hogy az elméletet hogy párosítsuk a gyakorlattal, mert vannak gépek, én is dolgoztam gépekkel, amik statikusan mérték ugye egy-egy izületnek vagy mozgásnak az adott tulajdonságait, de ezt az összetettséget, ami a birkózásban van, az ki kell menni terepre, és ott kell modellezni. Tehát nektek kell elmenni hozzájuk, hogy figyelj, ez a problémám, tudsz-e segíteni, és ők megmondják, hogy tudnak. Tehát ez egy nagyon összetett és bonyolult feladat, ezt valahogy meg kell fogalmazni, nekik pedig választ kell adni rá, mert elnézést, hogy ezt így mondom, de remélem, hogy így működik, legalábbis ahol én dolgoztam, így működött. Én 1 évet dolgoztam egy ilyen helyen, ott munkahelyi biztosítónál, és a operált betegeket néztük, hogy mikor lehet visszaengedni ugye a munkába,
rendkívül nehéz, hogy az adott munkafeladatot modellezni, de ahogy én említettem, voltam Cabretonban, ez egy francia központ, oda küldik mindig a francia válogatottakat is rehabilitációra, és ott már azzal működnek, hogy egy-egy adott műtét után milyen összetett mozgásokban, mikor, meddig lehet terhelni, és meg lehet mondani ezekből a görbékből, hogy igen, itt van ez az eltérés, és ezt a mozgást itt ebben a helyzetben kell fejleszteni, mert itt gyenge. Hát ezen kívül szerintem alapvetően fontos egy birkózónál a táplálkozás, ugye teljesen eltérő módon kell felkészülési időszakba táplálkozni, fogyasztásra és versenyidőszakra teljesen más feltételeknek kell megfelelni, és itt nem lehet ugye elmenni Szóniákra a táplálékegészítők és doping kérdésekről, ezt majd be fogja Bakanyi doktor mutatni. Szerintem ez az alfa és omegája. Természetesen ugye ügyelnünk kell különböző sérülések megelőzésére, és fantasztikusan egyetértek az elhangzottakkal. Fertőzések, sérülések, ugye a rehabilitációban mennyire nagy szerepe van. És hát ugye sajnos nem hallottuk a pszichológus előadást neki is, és talán amit én kiemelnék, és az alvás és a cirkadián ritmus, ez a napi ritmus működése, ez egy tünet. Ez valamelyiknek az eltérésének a tünete. Tehát, hogyha ilyen van, akkor esetleg gondolhatunk. Lehet, hogy nem tudjuk, hogy de gondolhatunk rá. Na hát, még az orvosi engedélyes vizsgálatra egy pár szót szeretnék, mert én ezt is fontosnak tartom. Ugye a FINA-nak van egy egészségügyi szabályzata, ahol leírja, hogy egy felnőttnek 1 év, egy fiatalnak 6 hónap a versenyengedélye. Ezt elvileg egy őt ismerő házi orvosnak, belgyógyásznak vagy sportorvosnak kellene leírni. Ez egy külön dokumentáció, a skandinávok szokták hozni, és már kötelezővé tették a versenyek, a nemzetközi versenyek, ugye a FIRA körlevelben mondtam, hát ilyet nem hoznak a versenyzők, hoznak egy FIRA könyvet, ami be van pecsételve, hogy fit to compete, rendben van, de ez a mérvadó, és amivel nekem nagy gondom van, és ezt sokszor leírtam, és hogyha egyszer oda jutok, akkor ezen változtatni fogok, vagy szeretnék, hogyha kiadunk egy sportorvosi engedélyt, teszem, azt nem akarok példákat mondani, bácsi Peti olimpia megsérül, dokumentáljuk, mi orvosok, és saját felelősségünkről beszélünk, dokumentáljuk a jegyzőkönyv, hogy sérült, 2 hét múlva ő azzal a sportorvos igazolással mehet versenyezni. Senki nem néz utána, hogy azzal, és le van dokumentálva, senki nem néz utána, hogy miért érvényes a sportorvosja, és milyen vizsgálatok kellenének, hogy a versenyzőt védjük, hogy ne sérüljön meg. És ugye, amit én írtam, protokollt a versenyek orvosi ellátásával kapcsolatban, de leírtam az orvosoknak, joga van felülbírálni a sportorvosi engedélyét a versenyzőknek, és joga van arra, hogy ezt leírja, hogy igen, ennek a gyereknek ilyen vizsgálatra kéne menni. Ha volt egy ájulás, nem lehet ezzel szórakozni, és én szerintem ez nagyon rossz gyakorlat. Magyarországon én Martos évától kezdve mindenkinek mondtam, aztán elhaltak a dolgok. És hát van egy orvosi vizsgálat 1 órával méréssel. Miért mondtam el ezekért? Azért, mert én a mérésnél tehát rendkívül korlátozott lehetőségeim vannak. Én mit tudok nézni? Én azt tudom nézni, hogy a papírok rendben vannak-e, van-e látható fertőző vagy bőrbetegsége, van-e nyílt vagy fertőzött sebe, és ugye minden olyan betegség, ami negatívan befolyásolhatja a saját vagy az ellenfele egészségi állapotát a versenyen, ezt nekem mérlegelnem kell, illetve ha egészségi okokból a versenyző nincs abban az állapotban, hogy részt venni a versenyen. Hát én tiltottam, hogy a Pesti VB-n is olyan gyerekek, akik összeesett nagy fogyasztás után, és ugye a hölgyeknél legalább egyszer kell igazolni a nemiséget. Hát szeretnék akkor most már, ez így van, hát most kiderült az indiai futóról, hogy megerőszakolta az élettársát, és nőként nyert érmeket. Tehát egyszer, hát így van, és pöcsök. És egyszer legalább igazolni kell a nemiséget, én nem tudom, tehát ezeket szerintem le vannak írva, és komolytalanná válunk, hogyha ezt nem így csináljuk. Ez az én véleményem. Na most, ugye akkor szeretnék rátérni a sérülésekre. Hát én az angol nyelvű irodalmat ismerem, sajnos, hogy hál' Istennek van, aki oroszul tud, kíváncsi lennék, hogy ők miket írnak le. Ugye USA-ban csináltak egy olyan felmérést 7 és 17 évesek között, ahol több mint 167 000 sérült dokumentációját nézték meg, kórházi dokumentációját. Tehát nem az, aki versenyen, hanem a kórházba eljutott. Ugye azt mondták, hogy látszik, hogy ugye ez egy népszerű sport, de a sérülések százalékos aránya nagyobb, mint egy átlagos sportnál. Miért is? Rendkívül komplex. Ugye a végtagok helyzet eséskor rendkívül sérülés veszélynek van kitéve. Sok és gyors fogyasztás van, ráadásul ugye 98-ban az egyetemi bajnokság alatt ott volt 3 haláleset a
a nagy fogyasztás miatt, ezt is leírtam egy fórumon, és ők szabályozták, hogy mi az a minimum súly, tehát bemérték a versenyzőknek a súlyát, megmondták, hogy milyen tartalmuk van, és megmondták, hogy mi alatt nem versenyezhet. Ezt azért mondom, mert én Bácsi Petinek kiszámoltam, hogy mi az, amire lefogyhat. És nyilván az nem korrelál azzal a súlycsoporttal. Tehát neki azt hiszem 81, valamennyi volt az a testtömeg, amit valahogy abból kellett számolni, hogy mennyit lehet le, és 77 az, amiből ő tovább nem mehet az egészsége rovására, meg csak. Ugye 75%-ban a felső testfél sérülés, 97%-ban gyors kórházi elbocsátás van, és hál' Istennek a sérülések nagy része olyan, amit hazaengednek. Versenyen is csináltak ilyen dokumentációt, fiatalabb versenyzőknél, ugye 12,7% volt úgymond a sérülés, szerintem ez egy picit magas, nem tudom, hogy pontosan mit dokumentáltak. Feladta, tehát 4,6% adta fel, és itt is a sérülések típusa egy felső végtagos anyag volt. Tehát látjuk, hogy ezek a sérülésnek kites részek, tehát hogyha ebben gondolkozunk, hogy előzzük meg, ezeket kell elsősorban. Aztán ugye hát versenyen mi a probléma? A versenyen az a probléma, hogy időkorláttal küzdünk, ott kell megoldani, és ott kell vagy a versenyorvosnak, vagy a csapatorvosnak azt mondani, hogy tudod folytatni és rendbe hozni. Hál' Istennek már nincs 2 perces szabály. Ugye hát egy sérülésnél, ami elvi fázisok, tehát hogy tudom megelőzni a sérülést, én mint edző, vagy mint a birkózó mellett lévő ember, hogy tudom vizsgálni azt a lehetőségét, tehát itt most nem szakemberről beszélek, hanem rólatok, és hát mit kell tudnom a kezelésről és a rehabilitációról. Ugye a megelőzés, amit mondtam, ez rendkívül összetett, és rendkívül sok paraméternek meg kell felelni, tehát nem lehet azt, hogy az egyikben jó, a másikban rossz, hanem ezt hasonló szintre kell hozni. Ugye, tehát a megfelelő állóképesség, táplálkozás, a fogyasztásnak a beállítása, a táplálékkiegészítők és a mentális és pszichés felkészülés. Mert ha ez nincs egybe, akkor nagyon könnyen megsérüljen. Továbbá a megelőzésről. Én gyógytornászt írtam, de lehet egy biomechanikai szakember is, ugye, aki részt vesz abban, hogy lehet megelőzni sérüléseket. Valóban, én gyógytornászokkal dolgoztam, ezért írtam le. Egy gyógytornász annyira meg tudja mondani, hogy te figyelj már ezzel az izületeddel, van valami, erre oda kéne figyelni, nézzük már meg. Tehát, hogyha ez lenne egy rendszeres átvizsgálás vagy átnézés. Ugye hát a masszázs, relaxációs, pihenés, alvásnak a szerepe is rendkívül fontos. Én felírtam oda a proprioceptív gyakorlatokat, erről már esett szó, ez egy kínai hangzik, de talán lesznek ábrák, ahol megértitek, hogy ez mit jelent. És ugye a megfelelő edzés. Pár fogalmat azért szeretnék tisztázni, hogy történik a rehabilitáció, milyen elvek szerint, miért van az, hogy az egyik típusnál ez, a másik típusnál az. Hát ez is egy kedvenc tétel. Valaki mondja már meg, hogy a bal oldal ilyen, tehát ilyen Holzma Pistalácsnak a bal oldalon lévő ember, az kicsoda. Az a jobb oldalon. A Szilvás? Nem mindegy. Tehát ugye ez egy példa, hogy ha nincs rögzítve a láb, az egy nyílt kinetikus lánc, ha pedig rögzítve van, akkor zárt kinetikus lánc. Teljesen más egyébként a sérülési mechanizmus is, egy zárt kinetikus láncban sokkal statikusabb az egész, nyílt kinetikus láncban, ha erőt kell kifejteni, sokkal sérülés veszélyesebb, és ezért is kell ügyelni rá. Ezt nem ismerted ezt a képet? Tovább is. Ne lesz a záródíját. Proprioceptív gyakorlatok, instabil helyzetbe végzett mozgások, amiket ugye bemutattak Gáborral, írtunk egy cikket a keresztszalak sérülések utáni rehabilitációra, most még a gyógytorna is folyamatban van. Nagyon jól leírja, hogy birkózásra hogy specifikus, milyen specifikus gyakorlatokat kell csinálni, de a lényeg az, hogy instabil helyzetben végzett erőkifejtése. Én azért örülnék egy olyan bemutatónak, amit mondhatok, mert legalább elképzelés lenne róla, hiszen vannak egy bevett edzésmódszerek, hogy kell bemelegíteni és mit tudom, de ez hozzátartozik. Tehát ez annyira meg tudja előzni a sérüléseket, illetve a sérülés utáni rehabilitációt, hogy nem igaz. Ezek különböző helyzetek. Hát akkor itt szeretnék a testtájékokra rámenni, apróságokat mondani, amit én fontosnak tartok, ugye fej, gerinc, végtagok, testüregek és hát a bőr. Hát a fej. 5 másodperc alatt nekem, az orvosnak, de nektek is tisztában kell lenni, hogy mi történt.
nekem nagy segítséget nyújt a bíró és az edző, mert ugye ők látják, én sokszor csak úgy megyek oda, de 5 másodperc alatt körülbelül tájékozódni kell, mi van, tehát rendkívül gyorsan. Mi történt? Nem mindegy, hogy ráesett, lefolytották, majd mutatom, hogy milyen. Volt-e eszméletvesztés? Milyen az emlékezet és az orientáció, és megmutatnék egy diát a pupillákról, amit esetleg még tudtok nézni, és érdemes megtanulni. Tessék? Na, ugye a bíró és edző látjuk, hogy milyen közelségben vannak, tehát tudnak segíteni és egymással is kommunikálni. A versenyző védelme mindenek felett áll. Másik, mi történt? Azért nem mindegy, hogy fejre esett, vagy leszorították, mert ha fejre esett, a nyaka sérült. Ha leszorították, akkor csak elvesztette az eszméletet, valamilyen rossz reflex. Nem mindegy, azért, hogy utána mit csinálnak vele. Ugye, hát igen, tehát itt is a különbség, nem mindegy, hogy fejre esik, vagy leszorítom a fejét. Egyébként nekem a pályafutásom során egy olyan birkózót láttam, aki versenyen úgy sérült, hogy operálni kellett a nyaki gerincét, Bozsói Gyuri. A többi egyébként megúszta. Ugye emlékezett orientáció, hogy csak képbe a gyerek, én nem szoktam engedni, hogy folytassa, kivéve ugye Kis Gergőt az előolimpián, de hát ott ugye nem én voltam az orvos, tehát én nem szoktam ezzel szórakozni. Az az igazság, hogy Pistának ott igaza volt, és hát Kis Gergő csodálatosan, ugye amikor elájult, leszorították, szabálytalan utána meg szétrángatta az ellenfelet, és utána riportot is kértek tőle mindent. A pupillák, amit nektek tudni kell, ha véletlenül egy fejet ért ütés van, és különböző a pupillák mérete ugyanazon a fényviszonyok között, az bajt jelent. Tehát ha ez bajt jelent, ekkor meg kell állni. Nyilván van olyan, hogy operálták, tehát ezt tudjátok, de a különböző, ez kész, tehát ott valami gond. Szemünk. Nagyon gyakori a birkózásban a szaruhártya sérülés, tehát hogy belekapnak a szemünkbe. Ez egy kellemetlen dolog, de nagyon jól és gyorsan gyógyul. Ugye milyen tünetei vannak, nyitva tudja tartani, nekem sajnos sokszor volt, hogy az ember konkrétan becsukja, könnyezik, be van lövelve, de nincs más teendő, le kell takarni 1-2 napra, mivel a két szem együtt mozog, hiába takarom az egyiket, a másikkal, ha nézek össze-vissza, az ugyanúgy sorolódik, sötétbe kell lenni 1-2 napot, kész. Jól gyógyult, de gyakori sérülés. Sajnos ez a bíró Carlos, spanyol, nem Balázsnak ugye a sérülését nem úgy értékelni, az nem szabadja a sérülését. Tudom. Én voltam Isztambulban. Én meg előadtam a török és az a hülye meg nem. Én meg előadtam ezt. Én meg Madridban előadtam ezt az előadást, Feri, és akkor szittem a bírót, és mondták, hogy ez spanyol, csak ugye Németország. Na és ha vér van, honnan jön a vér? Ezt tudnotok kell. Tehát fej, száj, orr, fülek. Tehát nem mindegy, hogy honnan jön a vér, ezt tudni kell. Hát a fület azt ismeritek, fáj, de nem érdekes. Nem? Tehát ha innen jön. Csontok. Tehát ha van egy fejsérülés, se, vagy csak gyanú, úgy is lehet koponya-csonttörés, hogy a bőr nem szakad fel. Tehát, hogyha még nem alakul ki a pukli, ráteszitek a kezet, hoppá, lépcső van valami, akkor ott meg kell állni. Állkapocs, mutatok képet, ugye azért az törhet, hál' Isten birkózásban nem annyira, de törhet. Fogak, ennek is elmondom a jelentőségét, és hogy az orr, tehát ugye ezeket szedtem pontokba. Az állkapocs. A lényeg, hogyha feltételezitek, így össze kell záratni az állát, és hogyha valami nem stimmel, tehát például a fogak különböző magasságban vannak, hogy nem tudja összezárni, az állkapocs csonttörés. Minden más, az mehet tovább edzeni, vagy birkózni. Fogak. Ugye van, hogy kies. Hát így, na most érted, mert te nem tudod eldönteni, meg hogy mozgatod, mennyire instabil, nyilván el tudom, de ha összezárjuk, és rendes, csak ezt összezárásnak mondják, akkor ott nincs van. Ha eltér a fogak szintje, vagy nem tudja összezárni, ott van a baj. Tehát, hogy kiugrik ez az izület, hogy eltörik. A fogak, ugye előfordulhat, hogy kitörik egy fog. Miért fontos? A fogat meg kell találni. Ha nem találod meg, akkor valószínűleg lenyel. Hova nyelheti? Gyomorba, jó, mehet tovább. Tüdőbe, azt ki kell vizsgálni. Tehát a tüdőben nem maradhat idegen test, nem ott, az helyszínen, de abból későbbiekben baj lesz. Tehát ha egy fog kitörik, akkor azt tudni kell, hogy mi lett vele, érdemes a kórházban magával vinni, hogy itt van, mert ha nem úgy van, ugye én láttam ilyet, akkor csináltunk melkas röntgent, ott volt bent, és ki kellett szedni eszközzel, mert az ott gyulladást okoz.
Ugye az orr, hát orrtörést is láttuk már, minden egyes törésnél azt kell nézni, hogy milyen a lefutása, milyen az alakja, és hogy dúzzat fel. Ugye hát véret se. Na, ez egy fontos dolog. Van a birkózásban egy nagyon jó, de bizonyos szempontból szakmailag hibás felfogás, hogyha valaki elveszti az eszméletét, odaadom, mindenki csűri, csavarja, kiúzza a nyelvét. Ez nagyon jó, mert történik a gyerekkel valami, felébred, és főleg akkor, hogyha lefolytották. De ha véletlenül nyaki sérülése van, akkor nem lehet mozgatni a nyaksérülés gyanúja miatt. Tehát azzal én növelhetem a nyaki sérülésnek a súlyosságát. Mit kell ilyenkor csinálni? És ezt nagyon szívesen megmutatom akár verseny, akár itt. Tehát, hogyha hanyat fekszik, így hátra kell csúsztatni, emelni az állkapcsát, mert akkor a nyelv így előre megy. Látható ez a műfogás itt is. Tehát még egyszer mondom, ha valaki elálljon, nem mindegy, hogy beüt, tehát leszorítják, vagy feltételezhető a nyaki sérülés. Ilyenkor, ha előre húzod a nyelvet, rendben van, ez én szerintem alapvetően jó trükk a birkózásban, vagy jó szokás, de ha nyaki sérülés gyanúja van, akkor nem mozgasd a fejét, mert a nyaki sérülését súlyosbíthatod, tehát akkor egyszerűen csak hátra kell húzni, így, amikor még el nem kezd lélegezni. Ugye, hát ha eszméletvesztés van, az ökölvívóknál van egy jó szabály, akinek eszméletvesztése van, az 2 hétre eltiltva, ideggyógyász fülorgégészvizsgálat, ha hosszabb, akkor fél évet. Nálunk nincs, nem értem, hogy miért, és gyakran történik, és ezt is többször leírtam. Hát ha van egy varrat, arról azt kell tudni, hogy 7-10 napig a gyógyulás, a fején azért jobb. Ha törés, például orrtörés, azért az egy pár hét alatt meggyógyul, az állkapas törés, ezt meg kell operálni, az ciki azért evés szempontjából is, tehát ez egy hosszabb idő. Gerinc. Különböző szakaszokról tudunk beszélni, rendkívül igénybe van véve a birkózásnál. Én annyit szeretnék egyébként visszautalni Levente az előadásodra, az egy dolog, hogy megerősítjük a hátizomzatot, de birkózóknál és tornászoknál nagyon gyakori az a túlterheléses sérülés, tehát úgynevezett ismétlődő mozgások, hogy a csigolya íve elszakad. És ezt lehet kompenzálni, és kellene is, ugye Zsolti, ahogy beszéltük Attilánál, tehát kellene is kompenzálni, sajnos valóban nincs így. Gyógytornász nekem, ahol itt Pesten dolgoztam, volt egy gyógytornász ismerősöm, az összes gyereket helyre tudta tenni, tehát Antunom és Laci is, azért, tehát ő, ha csinálja a gyógytornát, akkor rendben van, nem, akkor fáj a gerince. Tehát ez egy gyakori sérülés, de az izomzattal rengeteget lehet kompenzálni. De nem elég csak az izomzatra gondolni, mert a csont, tehát hogy gyengébb, mert azért ott meg kell nézni a csontot, meg a porcokat is. Na hát, hogyha nyaki sérülés van, mit tudsz vizsgálni? Kisugárzik egy zsibbad, fáj, gyengébe, érted, ezt megkérdezed, általában átmeneti azért, de ugye ezt kell tudnotok. Na most azért, hogyha van egy ilyen sérülés, jó, hogyha tudjátok a keringését vizsgálni, tehát csak megnyomod az ujjbegyét, és látod, hogy ez a színe megváltozik, vagy a púzus tapintasz, hőmérsékletet nézni, tehát nem bonyolult dolgokat, tehát hogyha ilyenre van gyanú, akkor ott már az érsérülés is felmerül, de általában csak az, hogy fáj, zsibbad, de tudja elmozgatni. Ugye hát egy nyaki rögzítés. Igazából a filozófia az, hogy egy ilyen rögzítőt 3 napra teszünk el, tehát egyébként felesleges, hosszú távon feltenni, korábban 1 hétre, 2 hétre is feltették. És hát, hogyha van egy húzódás, azért egy pár hét alatt helyre jön, a törésnél az nyilván a szakemberrel kell beszélni. A háti szakasz. Ez nagyon-nagyon jól védett, főleg a birkózóknál, de egyébként is, azért, mert a bordakosság meg a mellkas stabilan tartja, azzal hál' Istennek nem szokott baj lenni, inkább az van a birkózóknál, ezt inkább magamon mutatnám, tehát hogyha van egy ilyen eltérés, és Scheuermannnak hívják, és van, sőt, Sikebandinak olyan gerincferdülése van, amit szerintem már kezeltek is volna, tehát egy háti eltérésen nyugodtan lehet valaki olimpiai bajnok. A háti szakasz sok embernél, ezt most nem összefüggésképp mondom, hanem csak megjegyzésképpen, merev. És nem biztos, hogy úgy tudja mozgatni. Én vizsgáltam most Kövecs Karcsinak 2 tanítványát, az egyiknek ilyen volt, és mondtam, hogy Karcsi, ez a gyerek lehet, hogy nem fogja tudni a pörgetést csinálni, meg védeni, mert merev a háti szakasz, másképp kell felkészíteni. Tehát ezek is fontos tényezők. Tehát nem nagyon sérül, hál' Istennek a háti gerincszakasz, ugyanakkor tudni kell, hogy kinek merev, kinek nem merev, mert olyan mozdulatok vannak, amiket nem biztos, hogy mindenki végre tud hajtani. Hát az ágyék és keresztcsonti szakasz, ugye ezekről már beszéltünk, hihetetlen erőknek vannak kitéve, és sérülés a birkózóknál,
És ez egy tipikus sérülés, nem van írva a szakirodalomban, és tornászoknál, nem birkózóknál ez a fáradásos törés. Ugye ugyanezt kell nézni, fájdalom, zsibbadás, kisugárzó, panaszok, gyengeség. Hát ha van egy húzódás, az is egy pár hét alatt azért helyre jön, törésnél nyilván ugye megfelelő szakemberrel kell konzultálni. A filozófia az az, hogy ha valami műtétre kerül, akkor azért az a pályafutást az keményen veszélyezteti. Tehát Kis Kamillal találkoztam a múlt héten meg Erdővel, Tominak én ott voltam a műtétjén, Varga Péter Pál megígérte neki, hogy olimpián fog indulni 2002-ben, aztán amikor oda mentünk, mondta, hogy Úristen, ennek milyen izomzata, vagy milyen nem, fölolvasul. Hát ez egy birkózó gyerek, és hát utána azért nem is tudott úgy edzeni Tomi, mint ahogy megígérték neki. Tehát az a lényeg, hogy teljesen más szemlélettel egy átlagemberhez, vagy egy sportolóhoz. Ha valakit meg kell operálni, azért az nagy valószínűséggel a pályafutását veszélyezteti, ha viszont műtét nélkül jól van, akkor inkább abba kell gondolkozni, hogy akkor ebből a gyerekből mi legyen. Ez az én véleményem, remélem egyetértetek vele azok is, akiknek már volt ilyen műtétje. De ezt egyébként nem én mondtam, hanem Gerincsebész mondta, egy birkózót, akit elküldtem, és ő mondta, így mondta neki ezekkel a szavakkal. Ugye a végtagokról szeretnék továbbiakban beszélni, hát egyszerűbb az izom és az insérülések, amelyeknél elmondom, hogy tudod elkülöníteni, mi az, hogy húzódás, mi az, hogy részleges szakadás és szakadás. Ugye van egy fájdalom, van egy duzzanat, vérömlény, és hát nem tudja úgy mozgatni. A húzódás és a részleges szakadásnak az a megkülönböztetése a szakadáshoz képest, hogyha érzed, hogy fáj, tudod tovább folytatni, ez egy húzódás lesz, vagy részleges szakadás. Akkor a fájdalom, hogy nem bírod folytatni, azt nevezik szakadásnak. Ez azért fontos, mert az utána való rehabilitáció más igényel és más időtartamig tart. Tehát egy részleges szakadás, az mondjuk 2 hét, egy olyan teljes szakadás azért 4 hét. Ugye a rehabilitáció, az alapelve, ez egy angol mozaik szó, RICE, tehát a megfelelő szavak rövidítéséből, tehát a pihenés, jég, kötés, felpolcolás, és így térek vissza, hogy ilyenkor először inkább az úszás, tehát a nyílt kinetikus láncú mozgásokat alkalmazunk, hogy a terhelés nélküli emelést, és hát a ragasztások rengeteget tudnak segíteni, tehát azt most már nagyon is alkalmazzák. Arról is tudok beszélni, tehát hogy milyen filozófiái vannak a ragasztásnak, egyébként vannak kurzusok, alap-, közép- és felsőfokú kurzusok, érdemes elmenni megtanulni, mert sokat tudnak segíteni a versenyzőknek. Vannak kiemelt fontosságú inak és izmok, ilyen a válva lévő rotátorköpeny, ugye a mellizom, Karelinnek ugye itt 96-ban leszakadt a mellizma, a Berkes főorvosú megoperált és olimpiát nyert az éven. Biceps, ugye Szöcsi, akit példát tudnék mondani, és hát az Achilles, az hál' Istennek nincs, mert az inkább ilyen kopásos szakadások vannak, azért ezek hónapokban mérhető, de terhelhető lesz a sérül. Ugye hát a végtagoknál a másik fontos szempont az izületek és a csontok, itt külön megyek az alsó és a felső végtagoknál. Ugye hát mit kell tudni? Nyilván a törésnél van egy fájdalom, van egy eltérés, és van egy kóros mozgatlan, ilyen nem nagyon szokott lenni, a felső végtag törés szokott előfordulni gyerekeken. Fontos, akármilyen sérülés van, az ér és az idegműködés, tehát egyszerűen ráteszed a kezed, érzi-e, változik-e a színe, vagy egyszerűen csak halványfehér, tehát nem mindegy az ellátás szempontjából, hogy ítéled meg a keringést és az érzést. Ugye minden izületnél tengely, kontúr és mozgás, tehát bármelyiknél ezt kell vizsgálni, ugye a válnál is. Nyilván vannak nagyon fontos idegek és artériák, amiket, ahogy mondtam, úgy kell nézni. A válnál 2 izület sérület birkózás, mind a 2 szokott. Az egyik a kulcsont és a lapocka közötti izület, amikor így ugye feláll, a másik pedig a vál, maga a válizület. Ugye ezt így bekarikáztam, és mindjárt megyek a képekkel tovább. Kulcsont és lapocka ilyen, hát ugye amikor így kitámasztunk, vagy ráesünk, ilyenkor szokott előfordulni. Különböző fokozatai vannak, különböző elvei vannak az ellátásban egy élsportolónál. Hál' Istennek ezt a bicikli versenyzők, ahol nagy pénz van, ott alakítottak ki nagyon sok gyors műtétet a válra, meg a kulcsontra, és amiatt terjed el. Tehát hál' Istennek azért most már operálni nagyon sok minden, de azért tudni kell, hogy
mindegy, ezt a szakember dolga, mi az a határ, hogy műtétes, nem műtétes, hát egy ilyen azért műtétes. Ugye, hát egy kisebb sérülés az egy pár hét alatt helyre jön, tehát hogyha csak megütött az úzódot, akkor egy hét és akkor utána helyre jön, de van, amíg 3 hétig tart, ha műteni kell, azért az hosszabb időszak, tehát lehet 3 hónap is. Na most maga a válficam, ez gyakori birkózóknál pont erre lenne jó, hogy azokban a helyzetekben való gyakorlás, mert a váll egy nagyon instabil izület, és ott az izom és a lágyrészek tartják helyben. Ugye ezt mindenki látott már, gondolom, válficamot szőnyegen, és elmondják a gyerekeket, nem egy gyerek, akinek én is a műtétjét csináltam, hogy benne voltam, hogy hát nem melegítettem, de hát igen, hát mit tudom én, volt, hideg volt a terem. Van egy gyakorlat birkózóknál, ami szintén jónak ítélem meg, de ugye oda rohannak, csavarják, helyre rakják. Jobb helyre rakni, mint úgy hagyni, ha tudja, hogy kell helyre rakni. De az a baj, hogyha ez töréses ficam, vagy valami olyasmi, akkor a helyrerakásnál azért nagyobb sérülések is bekövetkezhetnek. Tehát a rövid távon jobb a gyereknek, a helyre rakom, mert nem fáj 1 vagy 2 órát, amíg beviszem kórházba. De a hosszú távú visszatérését nem befolyásolja. Tehát ilyen értelemben felesleges oda rohanni és megpróbálni erőszakolni a helyrerakást. Ha csak nem olyan ember van, aki gyakorlatban. Könyök, minden négyzetnél el fogom mondani, amit vizsgálni kell. Tengely, kontúr, mozgás. Könyök is sérülhet. Ugye én ebből cikket is írtam angol nyelven, Csontinak meg Renátónak a műtétjéből. Annyira ritka a rendes populát, tehát az átlag emberek között, és annyira gyakori ehhez képest egy birkózónál, hogy sokszor fel sem ismerik, csúszik a felismerés lehetősége. Tehát erről egy könyöksérülést azt érdemes azért olyan emberhez vinni, aki ért hozzá Kisgeritől, hagy ne menjek messze, neki is kiugrott a könyöken, és ugye 2 év telt el, amikor elirányítottam Hidas Petihez, akkor már szabadtestek voltak benne, meg felmerült a szalagkultás is. Tehát sokszor a könyöknél már olyan emberhez kell menni, vagy érdemes erről tudni. Ugye hát itt is csontok, izületek és szalagok vannak, nézni kell, ahogy elmondtam, könyökficamnál vagy egy térficam nem nagyon szokott lenni, de egy könyökficamnál az erek és az idegek sérülhetnek. Azért se szabad helyre rakni, mert ha ez jól működik, úgy kell hagyni, ha csak nem tudod, hogy úgy kell helyre rakni. Ugye, hát ugye a ficam, én ezt szerintem csak egészségügyi személyzet rakja helyre, ugye az egyéb sérülés veszélye miatt. Na most ami a birkózás és amiből is az a cikk szólt, a sincsont ideg sérület, mindenkinek volt nagyon érzés, hogy leesett, tehát ráesett és elzsibbadt. Ezt egy szalag tartja, ez el tud szakadni, és akkor úgymond kimegy a helyéről. És ez gyakori birkózók között, és egy átlag ortopéd traumatológusnál nem biztos, hogy felismeri. Meg ha vagy időben elkezdi kezelni. Ugye ez Renátó, amikor a műtétjét csináltuk, és abból egy előadást is tartottam, tehát egy ilyen kisugárzó fájdalom. Ő neki az volt a panasza, hogy birkózás közben zavarta, tehát már annyira kiment a helyről, hogy amikor csinált ezeket a mozdulatokat, akkor is voltak ezek a zsigereszerű érzései. Ugye szalagok sérülhetnek egy ficamnál, ez instabilitást okoz, megvan, hogy kell vizsgálni. Nagyon kevesen tudják, nagyon kevesen tudják jól operálni. De hál' Istennek Magyarországon van ilyen. Ugye lehetnek túlterheléses sérülések, ezek az úgynevezett teniszkönyök, vagy golfkönyök, ezeknek a műtétjük a nagy része nem megfelelő eredményt hoz, tehát ezt úgymond konzervatívan kell kezelni műtét nélkül. Csukló, ugye sérülhet, itt a csontoknál van az úgynevezett sajkacsont, és van a holdascsont, ezek tudnak sérülni. A különbség köztük, hogy a sajkacsont az törik, könnyen észreveszik, és ezt általában operálják. A holdascsont az nem törik, hanem a körülötte lévő szalagrendszer szakad el, úgynevezett instabilitást okoz, és ez hosszú távon okos csuklópanaszokat, és teljesen más típusú ellátás meg műtétet igényel, de sokszor nehéz észrevenni, mert ugye a röntgenen nem jön ki, CT nem jön ki. És hát van egy porc, ami szintén fontos és sérülhet csuklónál, főleg ha valaki leesik, mit tudom, a foci között valahonnan. Ez az itt lévő porc, ami hasonló a térben lévő porchoz, a meniszkuszhoz, és hasonló ellátási elveket igényel, és ez is sokszor van, és ennek sem rutinszerű a diagnosztikája.
Hát ugye a gyerekek az sokszor bekötik, sokszor azért egy húzódás elég, hogyha egy kötéssel rögzítenek. Hát hogyha műteni kell, azért ez is 2-3 hónapos kiesést jelent. Hál' Istennek a háromszögletű porcot azt most már artroszkóppal tudják műteni, most nem tudom megmondani Magyarországon ki meg hogy, de nyilván utána lehet járni. Kéz-középcsontok törése. Nagyon egyszerű a vizsgálata, behajlítod, egy pontba kell néznie. Ha nem egy pontba néz, akkor mutatok még más játékot is fogunk játszani. Ha nem egy pontba néz, akkor ott vagy volt törés, vagy most alakult ki a törés. Ennyit kell tudni. Ha egy pontban néz, akkor még hál' is van törve, jól áll, tehát akkor azt nem kell operálni. Akkor kell operálni, ha így csárén áll. Hát ettől egy szofisztikáltabb azért a műtét indikáció, de körülbelül az elveket így kell tudni. Hát a törés, ugye még egy fontos elv. Idáig, meg lábszálig, ha a törés van általában 6 hét a rögzítés. 5, 4, 3, 2 hét a rögzítés. Még egyszer mondom, csak hogy tudjátok. 6, 5, 4, 3, 2 hét a rögzítés. Ugye műtétnél, hogyha kéz-középcsont, mert azért, hogyha 2 törik, vagy hogyha nagyon eláll, akkor azért megműtik, ott is egy jó kis kihagyás. Most akartam mondani, hogy tűnek is, hogy tudom, hogy Danikának volt törése, de őt nem operálták. Árpinak? Nem ott néz ki. Hát az ujjak, ugye tengely, kontúr és mozgás. Még egyszer ugye 4-3-2, ezt általában azért, hogyha nincs tengelyeltérés vagy csavarodás, akkor általában ezt se operáljuk, kivéve ha sérülés van, de azt külön mondom. A nagyúj az egy kitüntetett ugye, helyzet, az az igazság, hogy ugye ez csak az embernél van, hogy így szembe tudjuk fordítani, tehát ezek a struktúrák sérülékenyek is. Például van ez a szalag, és ez birkózásnál gyakran sérül, amikor beafad valahova. Ennek ugye az a kulcs, hogy én hogy tudom megnyitni, de hát ez már orvosdiagnosztikai dolog. De ezt igazából műteni kéne, és birkózóknál én úgy látom nem nagyon műtik, tehát így kötik, mint hatos gabi, aztán valahogy egy idő után kötőszövetesedik helyre jön, de ez azért érzékeny dolog. Na, az ujjak rögzítése. Most hagyj játsszak veletek. Hagyj kérjelek meg titeket, hogy a kis ujjat és a harmadik ujjat így hajlítsatok be, és tegyétek le a kezeteket. Tegyétek le. Harmadik és az ötödik. Harmadik és az ötödik. Így van. A harmadik és az ötödik. Tegyétek le. Harmadik és az ötödiket hajlíts be. A harmadik és az ötödiket hajlíts be. Na, és most emeld fel a gyűrűs ujjat. Nem megy. Mi ennek a jelentősége? Ezt szeretném elmondani. Van, akinek megy, általában nem megy. Ennek az a jelentősége, hogy a 3-as és a 4-es ujjat nem lehet egymáshoz rögzíteni, mint ennél a gyereknél. Azért. Mert hogyha 3-as és 4-est egymáshoz rögzítem, gyakorlatilag az 5-öst is rögzítem, tehát 3 fogó ujjam marad, míg hogyha ezt a 2-t rögzítem, tehát a 3-ast a 2-eshez, akkor ugye marad ez, meg itt 4, vagy hogyha ezt a 2-t, akkor 4. Tehát még egyszer, így kell rögzíteni az ujjakat, nagyon sokszor látom, hogy így rögzítem. Így kell rögzíteni. Így. Nem bonyolult, és olyanokat szeretnék elmondani, hogy meg tudtok jegyezni. Ugye hát, hogyha törés van, még egyszer 4, 3, 2, 7 rögzítés lehet, hál' Isten nem annyira gyakori. Ugye ínsérülésnél, igen, Macinak volt az, akit operáltam, hogy ilyen sérülése volt, tehát beakad és leszakad a feszítő ín, ezt vagy így kezeled, tehát megpróbálhatod így is kezelni, és sokszor így is helyre jön, vagy pedig, ugye, de az se késő, hogyha pár hét múlva operáljon meg az ember, mindegy több hetes, én Macit egyébként azt hiszem március végén operáltam 2006-ban, és ugye második lett a junior EB-n, tehát azért helyre lehet jönni ebből a sérülésből. Alsó végtag. Szerencsére a csípő nagyon ritkán sérül. A térde sokkal inkább, még egyszer mondom, tengely, kontúr és mozgásokat kell nézni. Hát ugye itt beszéltünk különböző csontokról, hál' Istennek az annyira nem sérül. Van, amikor beszélünk porcról, ugye amikor porcról beszél egy birkózó, az úgymond meniszkuszról beszél, de azért azt is tudni kell, hogy az üvegporc is sérülhet, és hál' Istennek Magyara ennek az atya a világon, aki az üvegporc sérülés, Hangodi professzor, aki a üvegporc sérülés
Ezt nagyon sokáig nem tudták kezelni, és borzasztóan fáj, és nagyon nehéz kezelni, és hogy kell az üvegporcssérülést kezelni, és vannak ilyen sportolók is. Ugye mi általában ezt a porcot értjük, teljesen más az ellátási filozófiája, és hát a helyrejövetele is. Ugye szalagok is sérülhetnek, mindegyikre külön-külön elmegyek, oldalszalagok, és ugye itt van egy előső, meg egy hátsó keresztszalag, illetve a térkalács alatti szalag. Térkalács ficán, ilyen is előfordul. Mennyire legyek gyors? A közönséget kérdezem. Az a baj, hogy két előadás van. Azt én tudom, de lehet, hogy őket ez érdekel. A térkalács, én láttam válogatott edzőtáborban is ilyet, nem bonyolult a helyrerakásra, kinyújtott kéz, ezt a legegyszerűbb helyre tenni. Egyébként már az alsó végtagnál vagyok a térben. Ugye, ha kificamodik, nekem az a véleményem, hogy azért annak a sportolónak el kell gondolkozni a pályafutásán, tehát az azért ott valami általános dolog is van. Ha operálni kerül, tehát hogyha visszatérő, akkor azt operáljuk. Nagyon nehéz jól operálni, és nagyon nehéz jó eredményeket elérni vele. Első keresztszalag gyakran sérül, ugye ebből írtunk Gáborral cikket, hosszú műtét utáni rehabilitációt igényel, szerencsére ez korrelál birkózásban a versenynaptárral, sérülhet a meniszkusz, ami párhetes felépülést igényel, és hát az oldalszalagok, amiket nem operálunk, és ugye azt inkább konzervatívan kezeljük, és hát a hátsó keresztszalag, ami inkább, általában nem operáljuk, ha kell, majdnem ugyanannyi, mint az előső keresztszalagnak a helyrejövetel. A térkalács alatti szalag szakadhat, ez nagyon ritka, de nehéz ezt is jól kezelni, szintén hosszú a helyrejövetele. Bokaszalagok nagyon gyakran sérülhetnek, külső-belső és a kettőt összekötő. Hál' Istennek ez sokszor pihentetéssel gyógyul, nem kell operálni, rögzíteni kell, gyógytorna, itt is írtam a propriocepciót. Ugye utána jönnek a lábon lévő csontok, izületek, amik vannak kitüntetett izületek, ugyanolyan hosszú a helyrejövetel egy rándulás után, mint a bokának. Sokszor boka ficamnak mondjuk, de az sérül, ugyanúgy nem operáljuk. Van egy kitüntetett hely, ennek a csontnak a törése, ennél előfordulhat a műtét, és ugye itt is vannak tehát ugye általában nem operáljuk, hogyha több lábközépcsont sérül, azért azt lehet, de az birkózásban nehéz összeszedni, és hát az ujjakat sem operáljuk. Mellkas, has, medence, hál' Istennek ritkábban sérülnek, mellkason ugye ezek a csontos képletek sérülhetnek, előfordulhat, főleg a borda kellemetlen, a kulcsonnak a belső oldala is ficamodhat, Bácsi Petinek van egyébként ilyen, de ezek is általában részlegesek. A törések lassan jönnek helyre, a kulcsontot általában már operáljuk, bordát is lehet operálni, csak kevesen értenek hozzá, így nem. És ugye a lépre és a májra kell figyelni, máj itt van, lép itt van, azért ha bordatörés van, az sérülhet, és az komoly dolog lehet. Medence ritkán sérül, hál' Istennek. Ugye sebeket kell még nézni, a gombát és a herpeszt. Ugye sebnél általában azt mondjuk, hogy nem birkózhat, szőnyegen lehet égési sérülést is összeszedni, azért pár nap, amíg helyre jön. Gomba, a törökök, nem az irániak csináltak egy felmérést, a 25%-a birkózóknak gombás volt, én úgy gondolom Magyarországon sincs nagyobb eltérés, akinek durva gombája van, én azt sosem engedem, de akinek szimpla, azt nem tudok mit csinálni, úgyis van másnak is, nyilván ezt el kell dönteni. Könnyű összeszedni nekem. A szakmai bizottságnak el kéne mondani, vagy az Egyesület. Szívesen. Egyébként az állandó probléma, hogy ki döntse el, meg ki nem, meg hogy. Elnézést, hogy ebbe beleszólok. Nagyon nagy hiányossága szerintem az egészségügyi ellátásnak. Nekem korosztálybeli válogatott birkózó bőrgyógyász klinikán dolgozik. Senki azt nem mondja neki, hogy gyere ide, Krisztián, Gáspár Krisztiánnak hívják, Krisztián, és mondd már el véleményt. Hát ez egyébként szerintem, tehát te ismered Krisztián, tehát együtt bőrgyógyász egyetemi klinikán dolgozik. Ki kellett töltön, hogy értsen hozzá. Megfelelő szőnyeg tisztítása, higiéne kell hozzá, és hát ugye van a herpes, aki mindenkiben benne van, csak ha legyengül mondjuk az immunrendszerünk, akkor kijöhet, és hát köszönöm a figyelmet.
berlini olimpia volt az első, TV-képernyőt helyeztek ki Berlinben a városban, és a berliniek ingyen nézhetik a televíziós közvetítést 1936-ban. Nem csak ebből volt szíves az olimpia, hanem többek között arról is, hogy Karl Diem, a Hitler egyik főideológusa, akiről a Deutsche Hochschule für Körperkultur el lett nevezve, és az róla elnevezett utcában helyezkedik el jelenleg a mai napig is Berlinben. Ő volt az, aki kitalálta tulajdonképpen azt, hogy a fákja staféta, amit a Görögországba elhoznak Németországba, az egy külön fénnyel is vonná be az egész olimpiai játékokat, és egy speciális összeköttetést biztosítana az ókor és az 1000 éves birodalom, és egy külön patinát adna az egész játékoknak. És ennek nyomán indult el tulajdonképpen, az volt az első olyan olimpiai fákja. Tehát az 1000 éves múlt, amiről beszélnek, az mindössze 71 évre nyúlik csak vissza a hitleri birodalomig. Tehát akkor ott volt az első fákja. Jacques az IOC elnöke minden olimpia után elmondja, hogy sokkal nagyobb bevétel volt, mint az előzőnél, ez túlmúlt mindent, és sokkal több jelet adtak el, 3,6 millió jelet adtak el most legutóbb, és stb. Berlinben 4 millió jelet adtak el. Csak odáig már nem mennek vissza. Patítsuk egyre tovább. 20 évvel később Cortina d'Ampezzo-ban rendezett téli olimpián a gyenge közvetítés és a még gyengébb anyagi eredmények után az akkori IOC akkori elnöke, Avery Brundage, a különös chicagói milliómos, aki arról volt híres, hogy csak az általa gyártott eszközökkel lehetett részt venni az olimpián, és 20 évig elnökölt. Így nyilatkozott az olimpiai tévéközvetítésről, hogy eddig is meg voltunk tévé nélkül, ezután is meg leszünk. Hát nem lehetünk meg. Újabb 20 év elteltével a Montreali olimpia, ami teljes anyagi csődre végződött, azután az IOC egyre hangsúlyosabban nyitotta évvégre a játékok szervezésében az üzlet szellemét, és a médiában egyre több pénzt, és a sportban is egyre több pénzt uralkodott el. És ha megnézitek, Münchentől mondjuk Aténig megszázszorozódott a bevétel. Csak az amerikai csatornák jobbjait gyűjtöttem össze. Tehát egy hatalmas, gigantikus üzletté vált az egész, és tulajdonképpen ez mind a médiának köszönhető. A média hozta ezt az anyagi lehetőséget a sportnak, és a média hatalma irányította az egészet tulajdonképpen. Egyes szerzők szerint a média hatalma sokkal szélesebb terjedelmű, mint ahogy gondolják az emberek. Hát Földi László, a titkosszolgálatok volt műveleti igazgató, valószínűleg jól látja, legalábbis a magyar bizonyokat, és ő állította ezt 2002-re nyilvánosan. Akkor könnyen elképzelhető, hogy ez valóban is. Az amerikaiak, még egy-két példát a média hatalmára. Az amerikaiak szégyenteljes szomáliai partraszállására a CNN 2 órával késleltette a partraszállást, mert nem voltak jók a fényviszonyok. Hogy az amerikaiak viszonyolták a tengerbe, azt tudjuk, ugye, aki esetleg emlékszik rá. A szomáli mezítlábosok visszataposták az amerikai partraszállókat ott vagy a tengerben. Valami most nem látok. Csak jó, a szívjuk. Másik példa a média hatalmára. Mostárban, ezt az öreg hidat még mindenki biztos emlékszik rá, annak idején szétlőtték, és ezt a szétlövést az összes nagy csatornák, a BRD, a CNN, az ABC, más csatornák a legjobb stratégiai helyekre mindig vették pontosan időben felkészülve ennek a hídnak a szétrombolását. Állítólag azt mondják, de nem hiszem, mert horvát harckocsizók lőtték szét akkor 2000 márkáért. De egy biztos, hogy az összes nagy tévécsatorna ott volt. És mindenki tudta venni pontosan, és közvetítették a világban, ez a nagy dolog volt. És akkor itt meg is állhatunk még egy pillanatra, annál a két szerencsétlen macedón-szerb férfinél, akiket egy ilyen tetovói checkpointnál lemészároltak, előre bejelentve, szintén ott volt az összes tévécsatorna, a világ legnagyobb csatornája, amiket az előtt felsoroltam, és közvetítették, szétvetítették az egész világban ezt a gyilkosságot. Hogyha be tudjuk játszani a videót, Ez melyik? A Tetovó Macedónia.
buildings shattered as government troops hit back at ethnic Albanian rebels. There has been more shelling in the hills above Tetovo, and in a skirmish captured by news cameras, 2 men were shot dead by security forces. A car carrying the pair was stopped by police, and seconds later, nearby soldiers opened fire after one of the men attempted to throw something which looked like a grenade. When the shooting stopped, both men were dead. The resumption of the violence threatens to ignite a new Balkan civil war. Most ezt a szituációt 9 a világ legfrissebb tévécsatornája élesbe vette elő, oda voltak készülve. Na most, mint ahogy tudjuk, aki volt katona, az láthat, és hogy géppuska az olyan szögbe állt, hogy az, a tűz volt, tehát az a lövés az nem lehetett a sorozat. Tehát itt egy valami teljesen valóban dolog lett világán röpítve, mert onnan nem lőhetett arra lefelé, ez az egyik. A másik dolog az, hogy hát itt elhelyezkedni, akár Mostáron, akár a Tetovónál. Hát ezeket a stratégiai pontokat, ahonnan magasra lehet videózni, ezek mind be vannak mérve aknavetősöknek, meg mindenkinek, tehát azért ez nem úgy van, elő kellett készülni. Tehát itt ez komoly kapcsolatrendszer kellett, hogy ezt valaki meg tudja szervezni, hogy ott vehessen és mehessen tovább. Arra kattítsunk rá. Egy nagyon jó angol mondás, don't mind the man behind the curtain. Ne érdekeljen ki van a függöny mögött. Fogadd el, amit eléd tettek, és azt szerint éld az életet tovább. Menjünk tovább. Na most a média az nem csak a fegyverek csövét irányítja, hanem a sportot is, mint ahogy már ezzel kezdtem az előadásomat. És a labdarúgás az nagyon jó példa, mit jelent a tévéközvetítésre való alkalmasság. A spanyol az labdarúgó megötszörözte a tévé bevételeit, tehette ezt azért, mert ők a szabályokat nem változtatták hetente, hanem a 1863-ban a londoni Freemason Tavernben leírták a labdarúgás szabályait, és azóta se változtatták. Viszont abban az időszakban megötszörözték a bevételeit. 2010-ben 1 billió angol pontért adták el a közvetítési jogokat. 1 billió. Ugye ezt magyar észre nem is gondolom, és használják ezt a fogalmat, ez milliószor millió. 10 a 12-én. De ez még nem elég, hanem az internetet és a mobiltelefon szolgáltatásokat és az arra vonatkozó jogokat újabb egy 1,5 millióért, a overseas, a tengeren túli közvetítési jogokat újabb 300 millió adták el. Tehát összességében az egész kb. 2,1 billió az, ami a tévé közvetítésig, illetve a közvetítési jogokról belül az angol környelvében. Borzalmas nagy pénz. Nem csak ahogy jutunk belőle mindenhova. Tehát ebben a folyamatban nem volt véletlen, hogy a Samarancs akkor még 1989-ben a korábbi KGB ügynök, Samarancsot biztos tudjátok, hogy KGB ügynök is voltam vele, az IOC elnöke. Ő már akkor sürgette a sportág megújulását. Ercegán még ebben az évben egy nyílt levelet küldött nekünk birkózóknak, hogy újítsuk meg a sportágat, és a többi, és elkezdtek a változások. Ugye Ercegán és a vezetés alatt álló IOC, FILA, az összetett technikájú birkózás mellett foglalt állást. És elkezdődtek a változások. Martinetti is próbált ezen az úton haladni tovább, az Athéni olimpia után ketten válaszoltak vissza az által kiküldött kérdésbe. Na most az én vizsgálatom célja az volt, hogy ezeknek a változásoknak a tendenciáját megpróbáltuk meghatározni, hogy milyen irányba változtak a dolgok. És a békebeli időszakot vettük 1985 alapnak, amikor itt mi rendeztük világbajnokságot, és a barcelonai olimpiától kezdve, amikor elkezdődtek a változások, akkortól kezdve mik történtek és hogyan alakultak a sportágban. Feltételeztem azt, hogy a folyamatos szabályváltozások nem érték el céljukat, inkább a küzdelem struktúrájára előnytelen változások következtek be, veszített látványosságából a sportág, mert nélkülözték a tudományos igényű felméréseket és az átgondolását a dolognak. Alsókra csaptak és csináltak. A fő kérdésfeltevéseim azok voltak, hogyan változott a versenyző küzdőmódja, az edző pedagógiai tevékenysége, mit tanítanak az edzők, mit csinálj most fiam, ha fölmész a szőnyegbe. Milyen irányba változtak a jellemző időbeliségi mutatók, a tusgyőzelmek, mérkőzések időtartama, támadások gyakorisága,
technikai pontok, amikor ugye meghatározzák a birkózás tartalmi értékét, hány pontot csináltak, milyen pontokat csináltak, milyen irányba változott a küzdő stílusa a versenyzőknek, látványos támadások, győzelmek, gyakorisága, többlette. A kutatási módszerekről annyit, hogy 2250 mérkőzést vizsgáltunk meg, minden másodpercét elemeztük a mérkőzésnek, minden megkísérlet, végrehajtott támadást, és mindent rögzítettünk videóról elemezve, tehát mindent pontosan többször vissza tudtunk nézni, és ez alapján választottuk ki egyszerű összetett, megkísérlet és végrehajtott akciókat, hogy tudjunk különbséget tenni abban, hogy valóban történt-e változás. Egy ilyen technikai felmérő, ez egy része a technikai felmérőnek, amikor fölmértük tulajdonképpen minden lehetséges történést mondjuk a szabadfogású birkózásban, és ahogy látjátok, egyszerű összetett megkísérlet végrehajtott kategóriákat alkalmaztunk arra, hogy mi történt a szőnyegen. Most ezeknek az értelmezéséről. Egyszerű az akció, egy támadó elemből áll, bepattan, megfogja a lábát, leviszi, kész. Összetett, hogyha valamilyen csel, manőver vezeti be ezt a támadást. Végrehajtott az, amikor pontot kap érte, megkísérte, amikor megpróbálta, de nem sikerült. Tehát ez egy viszonylag egyszerű elemzési mód, mindenki számára vehető, csak a birkózáshoz kell érteni, hogy ezt ugye meg tudja ítélni az illető. Tehát ezeket gyorsan elmondtam. Az értékelő módszerek, tehát amit a tudományos világban szoktak használni, rangkorreláció, T-próba, stb. Ezekkel igazoltuk azt, hogy milyenek lettek a változások, azért, hogy mindenki számára vehető és ehető legyen, aki esetleg magasabb szinten gondolkodik ezekről a dolgokról. A vizsgált időszak az bőségesen elegendő volt arra, hogy meghatározzuk, hogy milyen tendenciák vannak most a birkózásban már, hova értünk el. Az első